Sziasztok, én Basi 890 vagyok, és ez egy kérdezfelelek lesz, és el is kezdjük. Az első kérdés az, hogy miért kezdtél el videózni? Azért kezdtem el videózni, mert nagyon megtetszett, és ezért. Na. Második kérdés, mióta videózol? Kb. Egy hete. Igen, egy hete. Lesz más vagy más videó? Lesz. Igen, számíthatok rá. Milyen telód van? Bax Duo. Milyen tanuló vagy? Hát, hármas, négyes. Valamiből hármas, valamiből négyes, valamiből kettes. Na. Nézed Attillát? Nem szoktam. Vagyis sem tudom, milyen videós. Szeretsz olvasni? Hát, nem nagyon. Milyen videóid lesznek még? Eurotrack szimulátoros, Minecraftos, FIFA 13-as, és ilyen. Milyen videóid lesz? Ja, azt már mondtam. Mi a kedvenc filmed? Hát a Nagyfiúk 2 halálsiramban 6. És annyi. Meg a Taxi 4. Ki a kedvenc videósod? Lucky, Anfield és B-Turbo. Ki a... Na, ezt már mondtam. Mi a kedvenc sorozatod? Hát sorozatom nincsen. Melyik a kedvenc videód? Hát Lucky-tól a kapufa montázs, meg még Lucky-tól a feladatos díj 2, meg az 1. Mi az álmod? Az, hogy egyszer be tudjam adni a BMX-ezésbe az egyik trükköt, amit már három hete vagyis 2 hete gyakorlok, de nem tudom beadni még mindig. Na, ez. Ki tetszik neked az osztályodból? Fú, hát ez van 2 lány, vagyis 4 lány az osztályunkból, de 2 tetszik. El is mondom, nem a teljes nevét, csak a kezdő neveit. A Luca, meg a Pan. Ennyi volt, gyerek. Ennyi volt a videó. Sziasztok!